Nagy szeretettel köszönt mindenkit, a Kettős Kereszt Ketten Főzünk. Sziasztok! Ma a tokány sorozatunkat folytatjuk, és egy nagyon finom temesvári tokány elkészítését mutatjuk be. Tartsatok most is velünk! A fő hozzávalók 65 dekagramm sertéscomb és mintegy 25 dekagramm zöldbab. Szükségünk lesz még egy kis zsírra, zöld paprikára, petrezselyemre, 3 közepesnél kisebb fejvörös hagymára, nekünk ilyen volt, illetve 3 kereszt fokhagymára, egy kis füstölt szalonnára, sóra, borsra, őrölt köményre, piros paprikára, valamint egy kis paradicsompürére és paprikakrémre. A tokány jellegzetessége, hogy a húst csíkokra vágjuk, így teszek én is ezzel a sertéscombbal, ami, ahogy említettük, 65 dekagramm. Ha nincs otthon füstölt szalonna, simán zsíron is el lehet indítani a húst, de szerintünk nagyon jól támogatja a füstölt csemegeszalonna a tokányételeket, karakteresebbé teszi azokat. Úgyhogy mi fel is használunk 3 szeletet, és ahogy a képen látható, felkockázom. Ahogy mondtuk, nekünk most kisebb fejvörös hagymáink voltak itthon, ezért van ott 3, de nagyobb fejből elegendő 2, fokhagymából pedig 3, ahogy látható, ezeket is aprítom. Mindent összevágtam, ami az ételhez szükséges, és még oda készítettem a tejfölt és a lisztet, ami a habaráshoz fog majd kelleni. Izzíthatja Péter a serpenyőt. Épp csak egy kevés zsírt tettem a serpenyőbe, erre jön rá a füstölt csemegeszalonna, és annak is kinyerjük a zsírját. Ha ezzel megvagyunk, beletesszük a kockára vágott hagymát. Most nem sózom a hagymát, mert a szalonna is sós, sőt a későbbiekben is óvatosabban fogok bánni a sóval. Amikor a hagyma egy kissé megpirult, jöhet is bele a csíkokra vágott sertéscomb. Na, itt egy kis türelemre lesz szükségünk, hogy a lé, amit a hús esetleg kienged, teljesen elfőjön, és a húst visszapirítsuk zsírjára. Nézzétek csak, itt már nincs is alatta folyadék. Amikor ezt elértük, akkor szórjuk bele a 3 gereszt apróra vágott fokhagymát, alaposan kevergessük össze ezt az egészet, és így pirítsuk tovább. Jöhet is az ízesítés. Ahogy mondtam, épp csak egy csapott teáskanál sót kap, továbbá fél-fél teáskanálnyit a borsból, és az őrölt köményből. Piros paprikából mehet 2 teáskanálnyi, és akkor már hozzáadunk 1 darab kockára vágott paprikát. Én mindig belecsempészek egy kanálka paprikakrémet is, ez is sós, illetve friss paradicsom híján paradicsompürét. Egy gyors kevergetés után már lötyintem is bele a vizet, egyelőre csak keveset, 2-3 decit, a későbbiekben fokozatosan kapja majd apránként a többit. Most már fedjük is le, hadd puhuljon. Fél óra telt el az első felöntés óta, de közben kapott még 2 deciliter vizet. Körülbelül 1 órája ratyog, miközben kóstolgatjuk, hogy kell-e még valamit alakítani a fűszerezésen, de mi most úgy gondoljuk, hogy az általunk javasolt mennyiségek épp megfelelők. A hús is puhulgat, de persze még kell neki egy kis időt adnunk, a sertéscombnak körülbelül 1,5 óra szükséges. Se baj, addig bőven van időnk elkészíteni a köretet, nekünk ehhez az ételhez a legjobban a nokedli illik. Gyorsan ki is szaggatom. Köretnek választható még párolt rizs vagy tészta.
A főzési idő a hústól függ. Nem mindegy, hogy fiatalabb vagy idősebb volt-e az állat, úgyhogy a hús puhaságát mindenképp teszteljük. Mi úgy érezzük, hogy a finisbe értünk, és most kap még egy kevés vizet. Mivel ennek a fagyasztott zöldbabnak nagyon kevés idő kell, csak most adjuk hozzá az ételhez. Amíg a bab puhul, készítünk egy kevés habarást. Mindössze fél pohár tejfölt használunk, ezt lazítjuk egy kevés vízzel. És lisztből is mindössze egy csapot evőkanállal teszünk bele. Kevés tejfölt tettünk, hogy ne az domináljon, és a lisztet sem vittük túlzásba, mert mindössze azt szeretnénk, hogy a szaftunk selymes legyen. Nem öntjük bele a hideg tejfölös habarást a rotyogó tokányba. Egy nagyobb kanállal kiszedünk a szaftból, ezt összekeverjük a habarással, és ha az kellőképp felmelegedett, akkor öntjük majd hozzá, így elkerüljük, hogy pöttyös legyen az étel. Megtörtént a hőkiegyenlítés, önthetjük is bele, elkeverjük, és már csak egy utolsó összefőzés van hátra. Ha esetleg van otthon friss petrezselyemzöldje, ilyenkor szórjuk hozzá. Összekeverjük még ezzel a petrezselyemmel, és gyönyörködünk. A szaftunk krémes, a színe is nagyon kellemes a szemnek, amit a zöldbab harsánygzöldje egészít ki. Akik szeretik a zöldbabot, és nem utasítanának vissza mondjuk egy jó palóclevest, azok ebben az ételben sem fognak csalódni. Jó szívvel javasoljuk kipróbálásra ezt a temesvári sertéstokányt. Ha tetszett a videó, ne felejtsétek el megnyomni a like gombot. Ha a többi videónk is tetszik, és nem szeretnétek lemaradni a további tartalmainkról, iratkozzatok fel a csatornánkra. És ne felejtsétek, ketten főzni jó! Sziasztok!